A mai videóban azt a kérdést teszem föl, illetve tettem föl, hogy kell-e németül tudni, hogyha kijössz Ausztriába dolgozni elsősorban, és hát ugye az élethez, hogy kell-e a német tudás. Alaptétel szerint igen kell. Annál is inkább, mert a munkáltatóknak kötelező a munkaajánlatokba, a munka lehetőségeknek a hirdetési szövegébe beírni, és hát jogszabály is van rá, hogy kötelező németül tudni. Na most ez is olyan, hogy azokat tudom elmondani, amiket én tapasztaltam, mert az én csatornámon csak olyan dolgok vannak föltéve, amiket én tapasztaltam, amit saját fülemmel láttam, saját fülemmel hallottam, saját szememmel láttam. Tehát nem valakinek a blogjáról vagy vlogjáról olvastam, láttam, hallottam. Tehát ez is egy nagyon összetett dolog tulajdonképpen. Mert mondjuk, hogyha valaki egy kamionsofőr, és nagyon minimálisat beszél angolul, sőt, a férjemnek az egyik kollégája semmennyi szót nem beszélt a németül, de angolul tudott, ezért fölvették. Tehát attól függ, hogy melyik állást szeretnéd megpályázni. Hogyha mondjuk takarítónőnek jönnél ki, akkor hát mondjuk az biztos, hogy minden szállodában, minden hotelban, minden étteremben, minden településen vannak magyarok, és hogyha esetleg olyan munkahelyet fogsz ki, ahol vannak magyarok, akkor lehet, hogy nem kell tudnod németül. De hogyha csak magyar környezetben vagy, ott nem fogsz fejlődni nyelv szempontjából, meg semmilyen szempontból se, mert azért tudjuk, hogy itt a magyarok kint Ausztriában rettentően irigyek egymásra, mindenhol, nem csak itt, hanem Angliában is, meg bárhol. Hát ugye magyarokban van egy ilyen buta nagyképűség, hogy hát mi az, hogy én ki tudtam jönni, megcsináltam, te meg nem tudod megcsinálni. Láttam egyébként egy pár ilyen videót, ahol már arra hívják a figyelmet, hogy ha ne gyere ide, meg ide nem menjél, meg oda nem menjél. Ezeket én nem venném komolyan. Mindenkinek joga van ahhoz, hogy változtasson az életén, és hogyha már kézenfekvő, hogy ilyen csodálatos ország van a szomszédunkban, akivel egyébként nagyon jóba is vagyunk, gazdasági és politikai szempontból is mindenhogyan, miért ne tudna? Miért ne adnának az osztrákok esélyt a magyaroknak? Természetesen ezt azért nagyon vett figyelembe, hogy kuli munka. Tehát itt nyelvtudás nélkül jó munkát nem fogsz kapni. Tehát az most a jó munka alatt azt értem, hogy nem kemény fizikai munka. Nyelvtudásra visszatérve, például, hogyha magamat veszem figyelembe, amikor én kijöttem, én angolul beszéltem, és németül csak a repülőstartot csináltam meg, van egy ilyen CD, nem tudom, hogy még kiadják-e vagy nem, de az a neve, hogy repülőstart németül, tehát az annyi, mint hogyha valaki egy repülőúton, mondjuk egy 3 óra hosszas repülőúton ezt a CD-nek a tartalmát megtanulja. Ebbe nagyon alapvető dolgok vannak benne, mit tudom én, a köszönés, az irányok, egy-két kérdés, arra való válasz. Most már pontosan nem emlékszem, hogy mi volt a tartalma, de ez nagyon hasznos volt egyébként. Hát egy kicsit kell így, hogy mondjam, picit így nem szégyelned, hogy te csak angolul beszélsz, hanem egy picikét azért kellemetlen. De kérdés az, hogy milyen motivációval jössz ki Ausztriába. Úgyhogy csak egy ilyen szélhámoskodás, tehát hogy egy kalandvágy, mert mit tudom én, valakinek meg akarsz mutatni valamit, vagy hogyha mondjuk ki akarsz jönni egy anyagi kátyúból, vagy hogyha tényleg új életet akarsz kezdeni, vagy már nem tudsz Magyarországon megélni, a családodat akarod fölépíteni, gyerekeket akarsz, meg akarsz nősülni, amihez pénz kell. Tehát ezek mind olyan motivációk, amiket egyénileg kell eldönteni a kliensnek. Gyere ide! És hát kérdés az, hogyha nagyon óriási a motivációd, mondjuk nekem annak idején a motivációm a devizahitelemtől való megszabadulás volt, hogyha ez a motivációd, akkor ezeket a dolgokat félreteszed. Volt nekem egy olyan kolléganőm,
akkor én ilyen idős gondozással kezdtem itt kint a munkát, mert meg akartam tanulni a németet, és ugye, hogyha valaki idős gondozást vállal, ez a 24 órás szolgálatot, akkor ott ugye rá van kényszerítve arra, hogy minden nap tréningelje magát német nyelven, a napi teendőket, a napi rutint, az időssel kapcsolatos feladatokat, a családdal való kommunikációt. Ezt mind elősegíti. És akkor ott voltam 2 hónapig, és akkor nem találtak váltót a számomra, és akkor mégiscsak találtak valakit, aki kijött volna, mert elég messze volt Magyarországtól, egészen a francia határnál, és ja, bocsánat, ez Németországban volt, nem is Ausztriában, de a lényeg az, hogy tulajdonképpen a német nyelvtudással kapcsolatban akarom most ezt elmondani, hogy volt egy kolléganő, aki hát felhívott, hogy figyelj, hát nem tudok németül, és akkor most mit csináljak, de a pénz meg nagyon kellene. Hát mondom neki, figyelj ide, én se tudok sokat németül, mert akkor még ugye az elején nem sokat tudtam németül, de ugye tanultam már a nyelvet, de hát éppen arra volt elég, hogy legalább az alapvető dolgokat tudjam, hogy legalább tudjak a családdal kommunikálni, és akkor mondom neki, figyelj, hát próbáld meg, hogyha a család téged nem vesz komolyan, nem vagy nekik szimpatikus, vagy nem, akkor visszamész. Egyszerűen utaztál egyet, és akkor tehát valamennyi kockázat minden egyes külföldre való költözés, munkavállalás, bármi magában rejt. Tehát olyan nincs, hogy biztosra megyek, semmiben sincs. Mert minden lutri, főleg a mai világban. Tehát én azt tudom javasolni azoknak, akiknek ilyen gondolatai vannak, hogy szeretnének Ausztriába, vagy akár Németországba is, ugye, mert itt a nyelvkérdésről beszélünk, hogy kell-e tudni németül, igen, kell tudni, de hogyha olyan munkakört vállalsz, ami mit tudom én, éttermi mosogatás, konyhai kisegítés, kuli munka, WC pucolás, mit tudom én, milyen szemétrakodó, vagy mondjuk a nőknek takarítás. Hát az van annyit, hogy őrület. Ott annyi takarító nőt keresnek, hogy nagyon sokat, és egész évben. Tehát, hogy ezekhez nem kell az a professzionális német nyelvtudás, de véletlen úgy alakul az élet, hogy te itt megragadsz, mert megtaláltad a számításodat, akkor viszont én azt javaslom, hogy mindenképpen tanuljál németül, ha otthon, mert például én otthon tanultam, meg hát ugye most nekem szerencsém is van, mert nekem a férjem német nyelvű, hogy őtőle nagyon sokat tanulok a mai napig, és rengeteget tanított, és hogyha véletlenül nem ilyen helyzeted van, hanem elmész tanfolyamra, vagy saját magad tanulod, akkor is mindenféleképpen azt javaslom, hogy igenis, hogy tanuljad. De hogyha még céltudatosabban akarsz Németországba vagy Ausztriába kijönni, akkor viszont már korábban kezdjél el tanulni. Ne angolul kezdjél el tanulni, mint ahogy én 2008 előtt már elkezdtem angolul tanulni, mert akkor nekem annyira nem tetszett a német. Hát mondom, ez már nagyon nehéz, meg annyira nem volt szimpi. De aztán valahogy az élet mindig azt hozta, hogy akkor Anglia iszonyat messze van, Németország is messze van, és akkor így csak az Ausztria maradt az egyetlen megoldás, és hát kénytelen voltam megtanulni németül. És akkor így végül is megszerettem a németet. Hát végül is itt Ausztriában szerettem meg a németet, de valószínűleg azért, mert a német nyelvet, valószínűleg azért, mert megéreztem azt, hogy akkor itt van nekem a lehetőség, hogy akkor itt új életet tudok kezdeni, itt fel tudok tápászkodni a devizahitel után, ki tudom fizetni, és akkor így alakult ki ez az egész. Tehát alaptétel szerint kell tudni, de ha nagyon keveset tudsz, vagy ha egyáltalán nem tudsz, akkor is én azt javaslom, hogy próbáld meg, keres valakit, aki esetleg tud ebbe segíteni. Elsősorban akkor olyan környezetet, ahol magyarok vannak, mert itt Ausztriában úgy néz ki, hogy ugye vannak a magyar közösségek, rengeteg oldal is van a Facebookon, akik ilyen csoportokat csinálnak, és hát ott is nagyon sokat lehet informálódni, de igazából első körben akkor menjél egy ilyen
magyar közösségbe, ahol valószínűleg fogsz találni valakit, aki a segítségedre lesz, és akkor onnantól tudod elkezdeni az önállósodást, hogy akkor saját magad folytatod az útkeresésedet, megalapítod a jövődet itt Ausztriába, úgyhogy már tudsz is egy picit németül.